Ez egy. Oda. Vedd le azt a papírját! Vedd le azt a megalódva, minden, akkor nincs oldva. Jó, kettőt adtam oda. Kettőt kaptam meg az alsót, és kettőt a felsőt. Nem szeretnék ezt cserébe. 3 kulcs az alsót. Kettőt kaptam meg. Nem tudom, kettőt és kettőt kaptam a felsőt. Szeretnék összepakolni, de... Kulcs nélkül is össze lehet pakolni. Biztos, hogy nem. 3 kulcs volt hozzá. 3. Nekünk elég egy kulcs. Ehhez meg egy javul. Kiderült, hogy nem is a rendőrsége hivatták fel. Hogy a rendőrség itt áll, de aha, ezt most a rendőrségre fogok hivatkozni, hogy maguk hívtak. De. Hívtad meg? Mennyi idő? Légy szíves, menjetek, hogy hogyan pakolni. Nekem se kell a kulcs. Szeretnék összepakolni, meg fogjuk nektek. De ha nem itt visítozná, hanem már összepakoltál volna sokkal. Megcsinálom, nem megyek ki. Meg a Zeonos kártya. Ha mindenkit van, akkor hogy pakolt? Mondd a srácnak, mehet ő is pakol. Tessék, jöttetek? Hozzunk mi is embereket? Na, hozzad akkor, de pakolj azt a hozzad. Holnapra halott vagy. Na, hozzad. Szerintem nem járnál jól. Holnapra halott. Ne pofázzál, nem takarodjál, Ne pakolj. beszéljél, így légy szíves. Jó, megadom a tiszteletet neked is, meg az összesnek. De már megfájdult tőled a Lehet fejed. beszélni mással, akkor így Összepakoltál volna, beszéljél, bazd jó? meg. Ne bazd meg hozzá, jó? Ne bazd meg, szerintem a tiszteletet megadom. Légy szíves, itt a menjetek, hadd pakoljak össze. De ki fog Nehogy már saját házából akart hallod, kirakni. össze szeretnék pakolni. Pakoljál, bazd meg, nehogy visítoznál, akkor már összepakolod. Menjél, Nézzük, hogy mit csinálsz. Pakoljál. Menjél, ne itt kiabáljak, menjél, pakol. Halló, bocsánat, hogy azt mondod, tiszteletet megadjuk egymásnak, akkor légy szíves, kultúrát add be a kulcsot, fél óra, Figyelj ide, normálisan tudunk beszélni. Akkor menjünk 3-ig elköltözök, megengeditek, hogy összepakoljak, és ugyanígy itt maradhat az ajtóm, és leadom a kulcsot. Nem maradok itt, mert jönnek már utánfutóval, leszarom. Nem, De ha nem itt fognál az ajtót, hanem mennék pakolni, akkor nem kell 3 picsába. Akasszuk az ajtót. Kérem a kulcsot. Azt is odaadom.